Megjelent Sóbert Norbi Kövér ember nem bűnös című könyve. Keresse a Norbi Update franchise üzletekben, a könyvesboltokban és a www.polc.hu weboldalon. Tudja meg, mitől hízik. Rubint Réka, Alakreform magazin. Keresse a Norbi Update franchise üzletekben, az újságárusoknál és a www.polc.hu weboldalon. Ételeink házhoz szállítását és minőségét a Teletár garantálja. Rendelje meg most a www.update1.hu weboldalon, vagy a 061 460 3663-as telefonszámon. Beszélgessünk a Facebookon, Réka rajongói oldalán. Legyen önnek is saját Norbi Update franchise üzlete. Csináljon sikeres üzletet és klinikailag bizonyítottan segítsen embertársai egészségén. Bővebb információ franchise@norbi.eu. Remélem, hogy te is elkészültél ott a tévé előtt. Én, ahogy ígértem, elhoztam azt a hangulatot ide a szobádba, amit mi minden kedden és csütörtökön Budapesten átélhetünk, úgyhogy nincs más hátra, mint hogy vegyél egy mély levegőt, és tarts velünk 90 percen keresztül. Hajrá, Pidgey, mehet? Mehet. Oké, jó. Terpezve állunk, és levegő! Kifúj! Beszív, és kifúj. Ez az. Beszív, és kifúj. Húz a váll. Húz. Ez az. Váltva. Egyik, másik, és páros. Húz. Váltva. Egyik, másik. Figyelj, páros. Húz. Váltva. Páros. Húz. Váltva. Egyik, másik. Na, még kettő. Váltva és egy utolsó. Páros. És váltva. Oldal. Ez az. Egyik, másik. Nagyon jó vagy. Figyelj, jön a kar. Húz. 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 Ez az. És páros. Húz. Aj, de jó a zene. Váltva. Húz. És páros. Aha, váltva. Húz. Bemelegítjük a karokat. Kö. Kintről befelé. Azaz. Na még. 4, 3, 2, és sarok. Húz. Húzad. Azaz, gyerünk, húzat! Hú! Magasra! Ez az! Na még! 4, 3, és még 4, 3, figyelj! Sarok! Tér! Sarok, tér! Fö! Emeld meg! Maradunk ugyanitt! Emel! Feszüljön a lábad! Nyújtva van! Nyújts ki! Ne hajlíts be! Nyújts ki! Fö! Na még! Emel! Emeld meg! Feszüljön a popsi! Gyerünk még! 4! Megint jó zenét hoztál! Diszkózol! Húzatér! Hú!
Húzzad! Föl! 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 Nem állunk meg! Gyere még! Na még! Hú! Figyelj! Mind a két kar! Hú! Hú! Húzd! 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 És közép! Ugor! Szor! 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 Gyerünk még! Szor! Szor! Na még nem állsz meg! 8! 7! 6! 5! Szépen mélyen úgy, ahogy tanultuk! Nem megy előre a tér, hanem hátra-vissza súlypont! Le! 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 Gyerünk még! 4-et! Ne állj meg! 3-at! 2-t! És hinta! Sarok! Sarok! Figyelj, jön a másik láb! És emel! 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 Na még! Emel! Föl! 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 4! 3! 2! Nyújtva van alá! Emel! Nyújtva! Nyújtva van! Feszesen! Feszüljön a popsi! Na még! Föl! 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 2! 3! Gyerünk még! Emel! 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 Húzz a tél! Hú! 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 Magasra! Hú! Húzza! Hú! Gyerünk még! Mind a két kar! Hú! Hú! Nem állunk meg! 4! 3! 2! És jön a guggolás! Sor! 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 Gyerünk még! Le! Le! Le!
Nem állunk meg! Toll! És hitta! Emel alá! Feszesen! Föl! Nagyon szép! Ez az! Emeld meg! Föl! Nyugodtan támaszkodj meg! Föl! Húzaték! Húzat! Na még! Húzat! Még! Elkezdtem izzadni. Aha. 3 pici. Le. Közép 3. Vissza 3. Le. Közép 3. Vissza 3. Közép. Toll. Lép mellé. 3. Közép. Le. Marad pici. Toll. Na még. Toll. Nem állsz meg. És hinta. Emel. Másik. Emel. Gyerünk még. Le. Föl. Emeld meg. Föl. Húzaték. És húzat. Gyerünk még. Húzat. Nem állsz meg. 3. Le. Közép. Vissza 3. Közép. Le. Vissza. 3. Közép. Gyerünk még. Le. Közép. Itt marad. Sima. Toll. Arra figyelj. Nem nyújtod ki teljesen a lábad. Mutatom oldalról. Le. Megállít. 2 ütem. Föl. Yeah. Yes. Föl. Ez az. Gyerünk. Le. Na most ne állj meg. Föl. Kemények vagyunk, mint a fagyott kutyaláp. Picike. Toll. Húha. Toll. És vissza. Sarok. Húz. Húha. Elkezdett fájni, de ez nem baj. Húzaték. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. Húzat. I just wanna let it go for the night. That would be the Figyelj. best therapy Ugor. for me. Le. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the Vidd le. night. That would be the best therapy for 3. me. Le. Hey, Sima. Föl. yeah. Föl. Hey. Föl.
Középtér! 20! 20! Le! Föl! Le! Ne sajnáld magad! Gyerünk keményen! Picike! Hinta! Föl! Sarok! Emel alá! Emel! Emel! Hogy vagytok? Jól? Jól van? Föl! Te itt vagy! Most látom! Föl! Föl! Előkerültek a Facebookos ismerősök, akiket csak képről ismerek. Na gyerünk! Húzatér! Hú! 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 Húzat! Húzat! Hú! Figyelj! 3! Le! Föl! Közép! Tér! Le! Hú! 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 Közép! 3! Föl! Fordul! 3! Föl! Középtér! Hú! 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 Picike! Le! Le! Jön a hinta! Le! Emel! Másik le! Föl! Gyerünk még! Le! Föl! Föl! Tovább! Le! Föl! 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 Náj meg! Tovább! Tovább! Föl! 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 Húzatér! Húz! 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 Húzat! Gyere még! Nagyon jó vagy, náj meg! Húzat! Húz! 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 3 pici! 1! Föl! Közép! Tér! Húz! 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 Piciket! Szól! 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 Gyere még! Egészen pici! Le! És hinta! Hinta! Zár alá! Zár! Helybe jár! Helybe! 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 Tapossunk! Taposs! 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 Gyerünk! Nyitanak! Fenn vagy! Azaz! Jól van! Gyerünk még! 4! 3! 2! Figyelj! Le! Le! Bosszantsuk egy kicsit a szomszédot! Na figyelj! Hadd hallja, hogy tornázol! Na még! Hangosabban! Fel! Hú! Azaz! Tornáz, fiú! Ez az! És kilép! Le! Le! Náj meg! Gyerünk még!
what you say. That you only meant well, what you did, Vagy what az you anyu. say. Fel! That is all for the Figyelj, hátra! because it is Hátba! what you say. Hátra! Mutatom oldalról! Figyelj! What you say. Tér nem megy a bok elé! What did she say? Tovább! Na még! Vidd le! 3! Mászik! Váltva! Vált! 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 3! Le! Gyere, kemény vagy! Váltva! Hú! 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 Picike! Pici! Másik! Le! Gyere! Váltva! Vált! Vált! Vált meg! Az életed és a szabadságod! A te kezedben van, gyerünk! Le! Kuba! Szűke! Szűke! Párhuzamosak a lábfejek! Le! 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 Figyelj! Le! Hú! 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 Ide húzd be előre! Le! Föl! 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 Picike! Fogd meg a lábfejet! Gyerünk még! És helybe! Helybe! Na nem így! Helybe! Hú! Hú! Tapossunk! Taposs! Gyerünk még! Taposs! Gyerünk még! Legyen előtted minden probléma, minden sértés, minden bántás, és taposd nagyon! Nyit alá! Szerelem! Nagy sikítás! Hú! Jól van! Fönt vagy! Azaz! Gyere még! Picsi! Picsi! Hallgassuk meg, hogy vannak, jó? Figyeljetek! Hogy vagytok? Hogy vagytok? Figyelj! Le! Stop! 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 Le! Stop! Le! Stop! Le! Stop! Le! Kilép volna!
pici! Stop! Stop! Figyelj, közép! Le! Hú! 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 Magasra! Ide előre! Hú! Hú! Picike! És helyre! Helyre! Nyitala! Vissza! Eme! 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 Emen! Emen! Sarok! Hú! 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 Azaz! Másik láb jön! Eme! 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 Zárd alá! Fogd meg a kötelet! Kösd össze a végét! Kösd össze! Állj rá! Jó? Válszéles a terpeszen! Emlékszel? Mint a 2009-es DVD! És egészen picike! Azaz! Fö! Fö! Mind a két láb picit be van hajlítva! Emel! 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 Nagyon jó a zene! Nyújtva van a lábad! A másikon nyugodtan támaszkodj le! Fö! Fö! Feszüljön a popsi! Fö! Gyere még! Na még! Fö! Fö! Mindjárt bulitunk egy picit, de nem! Fö! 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 Marad a terpesz! És le! Marad a terpesz! Szó! Vigd le! Le! Nagyon szép! Két ütem! Szó! Szó! Vigd le! Mutatom oldalról! És le! Le! Gyerünk! Jó, nem ezt csináljuk, hanem le, le, föl. Jön a pici, hátul van a kötél mögött a kép. Gyerünk még! Figyelj innen! Föl! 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 Gyere még! Nem állsz meg! És vissza! Le! Azaz! Jól van! Figyelj! Másik le! Emel! Föl! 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 Emeld meg! Gyerünk még! Nem sok van! When love takes over, Le! when Föl! love takes over, Föl! when love takes over, Föl! Google! when love takes Stop! over, Stop! when love takes over, Na most figyelj! 3 ütem! when love takes Le! over, Le! when Föl! love takes over, Hova sietsz? Ne sietsz! Le! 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 Föl! Le! Le! Föl! Megtartsd
Picike! Hátul a két! Gyere még! És vissza! Másik! Arra! Húzza! Gyere még! 4-es! 3-as! 2! Figyelj! És le! Fel! Fel! Le! Hú! Le! Hú! Megtart! Tart! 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 Jó! Gyere föl! Figyelj! Feszíts rá a lábadra! Ráfeszíts! Feszíts! Nyújts ki! Feszüljön! Feszüljön, fogd meg! Szorít a popsi! Feszüljön! Feszüljön! Nagyon fesz, szorítsd meg! Szorít! Szorít! Aj! Micsoda popsik! Gyerünk! Azaz! Feszüljön! Kemény vagy! Nagyon jó! Szorít! Szorít! Azaz! Szorítsd meg! Gyerünk! Megtart! És pici! Közbe vedd le a kötelet! Marad! Pici! Egészen picike! Tart! Felugrik ott! Felugrik ott! Felugrik ott! Felugrik ott! Felugrik ott! Felugrik ott! És helyre! Le! Le! Egészen magasra! Hú! Hú! Mint Michael Jackson klipébe. Hogy csináltad? Nem tudom. Dupla! Na, ahogy ígértem, picit bulizunk, jó? Ennyi belefér. Hat! Hat! Azaz! Figyelj! És! Hat! Na rázzátok! Azaz! Dupla! Hát! Ez az! Gyerünk, bulizunk egy picit, és tart! Ilyenkor nézze a szomszéd az órát, hogy Jézusom, ez még a fenénél sem tart! Figyelj, és! Le! Hú! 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 Húzd fel! Magasra! Hú! Picike! Tart! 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 Szűken van a láb! Megtart! Tart! Tart! Jó, gyere le! Gyere le! Nyújtva van a láb! Picike! Föl! Föl! Egészen picike! Föl! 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 Oldal! Tol! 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 Na nézd! Tol! Tol! Gyere még! És picike! Föl!
föl, egészen picike, nagyon jó, föl, és oldal, szól, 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 na négy, hitel nekünk is nagyon fáj, de megcsináljuk, és lassú, föl, oldal, és föl, 2, oldal, mindjárt vége van, na négy, föl, oldal, föl 2, megszal, szal, jó, gyere föl, gyere föl, három pici, közép 3, közép, másik, közép, figyelj, térd, megszal, szal, jó, gyere föl, 3, fordul, közép, fordul, közép, tér, nem állunk meg, megszal, föl, 3, Feel that heat, rise it up. Hear that beat, turn it up. Baby, move it, that's what's up. közép, Baby, on the cut. gyere, mindjárt vége, Got me looking in a trance. She's like fire when she dances. közép, Someone tér, call the ambulance. I like it, you like it. We like futuristic. Just ride it, Húzza! don't fight it. Get down to the Picike, music. le! Don't stop it, can't like it. It's coming like a bullet. It's burning like fire. So go ahead Pizza! and use it. Rá! Helyre! Helyre! Stampos! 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 Nene! Ez az! Nyitanak! Nyitanak most! Nyit! Záralám! Fönt van! Hú! Jó lesz! Figyelj hátra! Le! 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 Figyelj! Le! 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 Picike! Tovább! Közép pici! Másik láb! Le! Gyere meg! És helyre! Le! És dupla! Dupla! És helyre! Lemegyünk a földre! Haza! Kapcsolta az infralámpát, most napozunk egy kicsit. Vedd fel a kötelet! A lábfejedre! Megvan!
a kéz, oldal, tor, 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 tor. Minél rövidebbre kötöd a köteled, annál nehezebb a gyakorlat. Ne siess! Ne siess! Tovább, én egy picit rövidebbre kötöm. Ne állj meg! Nem állsz meg! Tovább! Tor! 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 3, 1, 2, zá! Tor! Tor! Zá! Tor! Tor! Zá! Nove! Tor! Tor! Zá! Tor! Tor! Zá! Tor! Tor! Gyere még! Picike! Tor! Egészen picike! Végig feszes marad a kötél! Lassan! Lassú! Tor! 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 Na még! Tor! Tor! Jaj, de jó a zene! Tor! Tor! Tovább! 3, 1, 2, zá! Zá! Tor! Tor! Zá! Tor! Picike! Tor! Gyere még! Húha! Lassan! 1, 2, tor! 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 Gyere még! Nem állsz meg! Húzd! Lassan! Lassan! Tovább! Gyerünk még! Húzd! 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 Na még! Még! 3, 2, és jön a pici! Tor! Tor! Ne tedd le! Gyerünk még! Segíts rá nyugodtan a kezeddel! Tor! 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 Megtart! Tart! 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 És lassú! Le! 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 Megtart! Tart! Jó, engedd le! Figyelj! Szerkezve van a lába! Szorítsd össze a térdet! És figyelj csak a csípő! Húzd! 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 Tovább! Húzd! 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 Figyelj, mutatom, hogy kell csinálnod! Szorítsd össze a térdet, és csak a csípő! Föl! A lapocka lent van a földön, csak a csípő! Húzd, és vissza! Húzd! Húzd! Szorítsd össze a térdet! Szerpezd be alá! Húzza! Föl! Nyugodtan fogd meg a feneket, hogy feszül-e! Nézd meg! Nézd meg! Szorítsd össze! Szorítsd össze! Tudom, hogy nem szereted fogdosni, mert még nagy, de lefogyasztjuk, jó? Megígérem! Húzza!
mutatom szemből. Terpesd a lábad. Húz. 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 Gyerünk még. Húz. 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 Gyerünk, húz föl. Húzza. Föl. Föl. Feszüljön. Húz föl. Húz föl. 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 Gyere még. Föl. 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 Figyelj! Föl! Nyit! Zár! Zár! Terpe! Zár! Nyit! Zár! Húzd föl! Zár! Zárd össze a térdet! Zár! Húz! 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 Na még! Húz! Húz! Húzza! Húz! Gyere még! Na még! 4, 3, 2, megtart! Tart! És figyelj! Le! Föl! Föl! Most ne hagyd abba! Szorítsd össze! Gyere még! Ez az! Le! Föl! Föl! Gyere, ne állj meg! Meg tudod csinálni! Ott vagyok veled! És segítek! Gyerünk még! Le! Föl! Föl! Ez az 8! Ez a vége 7! Ez a vége 6! Mennyi van még? 5! Gyerünk még! 4-et! 3-at! 2! Megtart! Jó, engedd le! Húzd föl! Kinyújt az egyik láb! Másik! Nyújtsd ki! Jó! Feküdj az oldaladra! Oldalt! Alul lévő láb be van hajlítva, jó? Fölül lévő láb kinyújt, tedd fel egy vonalba. Picit told hátra, és lassú. Föl, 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 föl. Arra figyelj, hogy a sípő ne essen hátra. Told előre! Hátul van a lábad! Föl! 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 Jön a pici! Föl! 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 Azaz! Nem látjuk a lábunkat! Lassan! Föl! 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 Emeld meg! Feszesen nyújtva van a lábad! Picike! Föl! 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 Told előre, csípő! És itt van hátul, előre. Aha, most. Föl. Érted a különbséget? Nagyon fontos, hogy ne essen hátra a csípő. Told előre. Aha. Ez az. Aha. Jaj. Egyből nem megy annyi. Aha. Gyerünk még.
Nagyon fontos, hogy pontosan csináld. Ez az. És lassan. Lassú. Lassú. Nehezebb, ugye? Lassú, ez az. Lassú. Lassú. Ne engedd hátra. Lassú. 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 És elő. Hajlítva. Föl. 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 Tovább. Föl. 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 Gyere még. Föl. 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 Figyelj, és nyújt. Előre nyújt. Előre. Nem föl. Előre. Ide elé. Előre. Előre. Na még. Ha túl közel van a dohányzó asztal, told arrébb. Gyerünk még. Tol. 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 Kemény vagy, gyere még. És föl. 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 Tovább. Emeld meg. Na még. Föl. Föl. Emeld. Gyerünk még. Nem állunk meg. Ez az. Föl. Figyelj innen. Le. Föl. Le. Jönnek a kedvenc számok. Térd előre. Térd. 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 És tovább. Pappararirap. Gyerünk még. Azaz. Nyugodtan lehet énekelni. Gyere még. Azaz. Tol. És föl. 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 Na még. Emeld meg. Ez az. Föl. És nyújt. Nyújt. Előre nyújt. Nyújts ki, vissza. Tovább. Nyújt. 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 És föl. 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 Pappalarira. Gyerünk még. Ez az. És mi jön? Tér. Hajlítsd be, és vidd le. Érintsd meg a talon. 4, 3, 2. Figyelj, mind a két láb nyújtva. Elő. Mind a kettő láb nyújtva van. Jön a kör. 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 Tovább. Kör. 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 Elől-hátul. Tol. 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 Na még. Tol. Tol. Figyelj előre. Tol. Tol. Gyerünk még. Tol. Tovább. 4, 3, 2. És elől-hátul. Tol. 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 Jön a kör. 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 Elől-hátul. Tol. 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 Előre tol. Tol. Gyere még. Nem állsz meg.
Vidd elő! Vidd előre, azaz! Gyerünk! Tovább! Föl! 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 Ha tegnap eddig csináltad, most csináld meg az utolsó 4-et! 3-at! 2-t! Igaz, hogy meg tudod csinálni? Tartsd meg! Tartsd! Föl! Gyere föl, ugyanez a láb! Ugyanez a láb, emel! Föl! Föl! Tovább! Föl! 2, 3, föl! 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 Oldalra! Oldal! Oldal! Gyerünk még! Oldal! Oldal! Emel! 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 3 pici! Föl! Föl! Kereszt! Föl! Kereszt! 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 Tovább! Föl! Föl! Kereszt! Jön a pici! Föl! Föl! Gyerünk még! Föl! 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 Tovább! Föl! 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 És lentről! Tol! 2! Föl! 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 Gyerünk még! Föl! Föl! Gyere még! Na még! Emel! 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 És oldalra! Oldal! Arra figyelj, hogy középen legyen a súlyponton! Ne vidd ki oldalra! Tovább! Gyere még! Emeld meg! Föl! Föl! Na még! 4-et! 3-as! 2-t! 3 pici! Föl! Föl! És le! Kereszt! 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 Picike! Föl! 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 Na még! Föl! Figyelj! Nyújt! Oldal! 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 Mutatom szemből is! Kereszt! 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 És picike! Föl! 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 Innen lassú! Föl! Föl! Föl!
nyújtsd meg! Jó. Jön a másik láb. Fordulj át a másik oldalra. Nyújtva van. Emel. Csípő előre tol. Föl. Jó van. Told előre. Föl. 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 Picike. Föl. Nem sok van. Még egy 15-20 perc, jó? Lassan. Föl. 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 Emelnek. Emelnek. Na még. Emel. Emel. Feszüljön. Fogd meg nyugodtan. Föl. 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 Jön a pici. Föl. Egészen picike. Nagyon jó, gyere, állj meg. Picike. Föl. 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 Lassan. El. Feszüljön. Elő van a csípő. Föl. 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 Picike. Pici. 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 Gyere még. Egészen pici. Föl. És elő. Lassú. Föl. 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 Ez még csak a bemelegítés. Gyere még. Föl. Na még 8-at. 8. 7. 6. 5. Gyere még. 4. Szépen türelemmel. Azaz. Figyelj ide előre. Nyújt. Előre nyújtod. Nem föl. Előre. Előre. Nyújt. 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 Na még. Nyújt. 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 Nyújts ki feszesen. Ne ráncs vissza. Nyújts ki. Nyújt. És föl. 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 Gyere még! Emel. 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 Tovább. Emel. Azaz. Emeld meg. Figyelj előre. Le. Föl. Térd. És vissza. Térd és vissza. Térd és vissza. Na még. 8. 7. 6. 5. Gyere még. 4. 3. 2. És föl. Föl. Emel. Be van hajlítva. Gyere még. Föl. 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 Kinyújt át. Nyújt hajlít. Nyújt hajlít. Derékszögig hajlítod vissza. Gyere még. Tovább. Nyújt. És föl. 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 Tudom, hogy fáj nekem is, de nem állunk meg. Gyere még. Figyelj, előre. Tér. Tér.
Figyelj előre! 8-an! 8, 7, 6, 5, állj meg! 4-et! 3-at! 2, és figyelj! Tol! Jön a kör! Kör! Aha! Elől, hátul! Tol! És előre! Tol! Elől marad! Föl! Can hear your thoughts Föl! like Emeld footsteps meg! in the dark. Elő van! Emeld! Stirs in your voice. Emeld! Cuts like Emeld! daggers to my heart. Nem tesszük le már csak 8, Don't you be afraid. 7, 6, 5 már csak 4-et! 3-at! 2, és gyere föl! Emeld! Föl! Föl! Baby, it's Föl! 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 Gyerünk még! Föl! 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 Húzd le és told vissza! Húzd! Told! Figyelj oldalra! Oldal! Akkor nem fog fájni az a lábad, amin térdelsz, hogyha középen marad a súlypont. Középen, jó? Ne told ki oldalra! Középen marad a súlypont. Föl! Oldal! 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 3 pici! 1, 2, kereszt! Föl! Föl! Kereszt! Föl! Föl! Kereszt! Föl! Föl! Kereszt! Föl! a simple Föl! game. Kereszt! With Föl! all your Föl! broken rules. Kereszt! I'm Föl! calling out Föl! your name. Kereszt! But my Föl! heart is still Föl! confused. Tovább! Föl! Don't you be Föl! afraid. Kereszt! Baby, I'm here. Kereszt! Stop running from love. Kereszt! Baby, don't you fear Piciket! Föl! Föl! so much love? Egészen pici! Föl! Föl! Picike! Egészen pici! Föl! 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 Na még 4, 3, 2, lentről! Tol! 2, 3, föl! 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 Oldal! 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 Gyere még! Oldal! Oldal!
nyújt és húz, billent, visszatol, nyújt és húz, és visszatol, nyújt és húz, visszatol, nyújt, nyújt, húz, nyújt, húz. Amikor húzod, fönnmarad a térded, ne lógjon, húz, nyújt, húz, nyújt, húz, nyújt, húz, nyújt, húz, nyújt, húz, nyújt. A színpad mögött már kinyúltak, piknik történik. Na még, gyere még, és kereszt, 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 le, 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 na még, le, kereszt, gyere még, 4, 3, 2, piciket föl, egészen piciket föl, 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 jön a lassú, lassú, ez a vége, lassú, nem állunk meg, föl, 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 4-et, 3-at, 2-t megtart, és húzd be. Jól van. Nyújtsd meg, oldalra, told ki. Másik oldal. Jó. Feküdj a hátadra, hasizom. Feküdj a hátadra. Kérünk szépen valami nagyon ütős zenét. És föl, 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 tarkón a kéz, tarkón, föl, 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 emeld meg, emel a mellkas, emel, emel, nyitva van a tér, ez a, gyerünk még, föl, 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 nyújtva akkor a fej mögött, föl, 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 és jobb láb keresztbe, kereszt, jól van, jön a jó zene, gyerünk még, tovább, föl, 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 és fordulj rá, ráfordul, ráfordul, fordul, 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 ellentétes konyol, na még, fordul, fordul, gyerünk még, haza, tovább, fordulj rá, kemény vagy, és húz a tér, húz, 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 tovább, húz, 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 4, 3, nagyon jó vagy, gyerünk még,
közép, föl, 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 lennaláb, föl, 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 és a másik láb keres, föl, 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 emeld meg a mellkart, emel, emel, na még, gyere még 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, és fordulj rá! Nyugodtan kitámaszthatod a kort! Fordul! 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 Na még! Fordul! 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 Tovább! 4, 3, 2, húzatér! Hú! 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 Húz! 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 Tovább! Hú! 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 Na még! 4, 3, 2, és közép! Föl! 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 Tovább! 4, 3, gyerünk még! Nyújtva a jobb láb! Talaj fölött! Talaj fölött! Tovább! Talaj fölött van nyújtva, talaj fölött! Azaz! És nyújtva! Hú! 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 Fordulj rá! Fordulj rá, nyújtva van! Középre, nyújtva! Föl! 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 Tovább! Közép! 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 Nyújtva húz és fordul! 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 Közép! Föl! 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 Na még! Föl! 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 És a bal láb! Nyújtva! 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 Gyerünk még! 4, 3, 2, és közép! Föl! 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 Fordulj rá! Fordul! Fordul! Közép! Hú! Hú! Nyújts ki a lábad! Húzza! Húzza! Föl! Fordulj rá! Ráfordul! Nyújtva a láb! Feszesen nyújtva! Tovább! 4, 3, 2, közép! Föl! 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 És föntről! Húz! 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 Lent van! Föl! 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 Egészen picike! Föl! Föl! Tovább!
pici, pici, egészen picike, tol, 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 hátul akar, lassú, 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 picike, tol, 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 és lassú, föl, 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 és picike, tol, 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 figyelj, és közép, közép, oldal, vissza, le, közép, oldal, vissza, le, közép, oldal, le, tovább, közép, oldal, vissza, le, közép, oldal, le, közép, oldal, le, közép, oldal, le, közép, és sima, föl, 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 négyet, hármat, kettőt, megint közép, közép, oldal, vissza, le, közép, oldal, le, közép, oldal, le, közép, oldal, és az utolsó, pici. Ez a vége. Na még 4, 3, 2, megtart, tart, följebb, és nyújtott ki. Azaz. Nyújts ki. Húzd fel az egyik lábat. Vedd át keresztbe. Tedd át keresztbe. És közé. Kinyújt alá. Forgasd meg a lábfejed. Másik irányba. Közé. Másik láb. És oldal. Közé. És nyújtsd meg. Forgasd meg a lábfejed. Jó, és húzd be. Középen. Nyújtsd meg. És zárd össze. Gyere föl. Egyik láb nyújtva van elől, másik hátra hajlik. Óvatosan hajolj rá. És a másik láb. Óvatosan hajolj rá. Ez az. Mind a két láb nyújtva van. És próbáld meg letenni az alkart. Nem baj, ha nem megy. Oldal. Másik oldal. Jó, és hajlítsd be a lábat. Hajolj rá óvatosan.
És beszív a levegő. És kifúj. Beszív a levegő. És kifúj. Oldal. És a másik oldal. Nyújtsd meg. És ki. Még egyszer beszív. És kifúj. Oldalra húz a fej. Másik oldal. És közé. Jó, beszív még egyszer a levegő. És kifúj. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, és én azt gondolom, hogy mindenki, és az is, aki most velem itt a tévé előtt tornázt, egy nagy tapsot megérdemlünk, hiszen ez egy 90 perces kőkemény edzés volt. Hidd el, hogy mi is nagyon elfáradtunk, nem csak te ott a tévé előtt. És hogyha van kedved, nyugodtan megcsinálhatod még bármelyik blokkot. Itt szándékosan nem volt most felső test, mert rengeteg kérés érkezett hozzám, és ezt természetesen teljesítem, úgyhogy egy brutál hát-kar edzés is lesz a DVD-n, és meg is találhatod. Kiegészítheted ezt a részt azzal, hasizommal, popsival, combbal. Egyet ígérek, és hogyha többször megcsináltad már a DVD-t, akkor tudod, rengeteg új gyakorlattal készültem, rengeteg kínzó eszközzel készültem, amit majd tudsz alkalmazni a különböző blokkok kapcsán, és mivel ennyien voltunk, és ilyen sokan velem tartottatok, a jelenlévők remélem, hogy a bejövetelkor leadták a nevüket, címüket és e-mail címüket, úgyhogy ma mindenki a vendégem volt egy új Rubint Réka DVD-re. Jó, úgyhogy ez a minimum, és köszönöm nektek, hogy velem tartottatok, mert higgyétek el, hogy az, aki ott, és majd közületek is a tévé előtt tornázik, óriási ösztönző erő az, amikor egy jó hangulatú órát minél többen csinálunk. Úgyhogy remélem, hogy neked is segítségedre voltunk ott a tévé előtt. Minden egyes nap erőt adunk a mozgáshoz, és egyet ne feledj, és egyet ne feledjetek. A célotokat, amit kitűztök, azt senki más nem érheti el helyetted, csak te. Én itt vagyok, mi itt vagyunk, és segítünk neked. És amikor mélyponton vagy, amikor nehéz napok jönnek, amikor senki nem segít, amikor senki nem támogat, akkor se add fel. Nagyon fontos, mert soha senki nem csinálja meg helyetted azt, amit elhatároztál. Csak te egyedül, mi hiszünk benned, mi itt vagyunk, segítünk, és amikor nagyon-nagyon-nagyon rossz periódusban vagy, vedd elő ezt a DVD-t, és tarts velünk, mert sokkal jobban fogod magad érezni. Megjelent Sóbert Norbi Kövér ember, nem bűnös című könyve. Keresse a Norbi Update franchise üzletekben, a könyvesboltokban és a www.polc.hu weboldalon. Tudja meg, mitől hízik. Rubint Réka, Alakreform magazin. Keresse a Norbi Update franchise üzletekben, az újságárusoknál és a www.polc.hu weboldalon. Ételeink házhoz szállítását és minőségét a Teletár garantálja. Rendelje meg most a www.update1.hu weboldalon, vagy a 061 460 3663-as telefonszámon. Beszélgessünk a Facebookon, Réka rajongói oldalán. Legyen önnek is saját Norbi Update franchise üzlete. Csináljon sikeres üzletet, és klinikailag bizonyítottan segítsen embertársai egészségén. Bővebb információ franchise@norbi.eu.